Három és fél év szünet után tértek vissza a megyébe a legjobb hazai női sakkozók, ugyanis 2012. decemberében Kisvárdán rendezték meg az országos bajnokságot. Az idei megmérettetésnek a Mándoki Forgács kastély ad otthont. A Kisvárdán győztes Papp Petra ezúttal is tagja a mezőnynek, rajta kívül heten ültek asztalhoz a hétfő délutáni első fordulóban. Bár az élversenyzők közül ketten hiányoznak, a szövetség elnöke kiélezett mérkőzésekre számít. Magyarország legjobb női sakkozói szinte majdnem teljes létszámban képviseltetik magukat, úgyhogy azt gondolom, hogy egy színvonalas és igazán minőségi verseny kerül itt most megrendezésre. Az élőpontszámok alapján a részvevők közül Gara Tícia a legmagasabban jegyzett versenyző. A nemzetközi nagymester szerint az idei bajnokságnak az őszi azerbajdzsáni sakkolimpia szempontjából is van jelentősége, mivel még vannak kiadóhelyek a magyar csapatban. A magyar női egyéni bajnokság mindig nagyon fontos esemény az évben, de most különösen, hiszen szeptemberben Bakuban olimpiai válogatott versenyre is készülünk, úgyhogy mindenképpen nagyon fontos. A hétfői nyitófordulóban Papp Petra és Havanesz Bianca győzelemmel kezdett, két parti pedig döntetlennel zárult. A mérkőzések szombattal bezárólag 15 órakor kezdődnek, a vasárnapi zárófordulóban pedig délelőtt 10 órakor ülnek asztalhoz a játékosok.